ketrecharcos.hu Harcművészet, küzdősport, MMA. Sziasztok, Kovács Attila vagyok, az Atisha Fight Shopból. A Ketrecharcos TV második heti összefoglalját láthatjátok most. Harcsa Norbert és Bacskai Balázs június 10-én csap össze egymással a budakalászi sportcsarnokban. Minden bizonnyal az eddig legjobban várt magyar-magyar hivatásos ökölmívó érkőzés van kilátásban. A felek a Pintje Szabolcs sérülése révén gazdátlanná vált profi magyar bajnoki címért csapnak össze. Míg Bacskai egy olimpiát megért sikeres amatőr bunyós, addig Harcsa jóval tapasztaltabb a hivatásosok között, hiszen ez lesz a 9. mérkőzése. Chris Eubank Jr. következő ellenfele a magyar tévénézők által jól ismert Arthur Ábrahám lehet. A két ökölvívó a tervek szerint júliusban találkozik egymással, a tét pedig Eubank WBO nagy középsúlyőve lesz. A korábbi közép és nagy középsúlyú Abraham úgy gondolja, itt az ideje, hogy újra világbajnok legyen. A Stevenson Fonfara gálán a feltörekvő Elider Árvelez és a szemnapokat is látott Jean Pascal mérkőzött meg egymással, hogy eldöntsék, ki legyen a főmérkőzés győztesének a kihívója. Álvarez remek bunyót mutatott be a mérkőzésen, a KO azonban elmaradt, így egyhangú pontozásra gyűjtette be a WBC szilverövét. A főmérkőzésen Stevenson már inkább biztosra ment, már az első menetben leütötte Fonfarát, akinek a sarka a második menetben be is dobta a törölközét. Fonfara edzője szerint ugyanis védence nem tudott kijönni az első leütésből. Stevenson itt TKO-val őrizte meg a WBC díszes övét. Jose Aldo Max Holloway-jel csapott össze az UFC 212 főmérkőzésén. A tét pedig nem volt kisebb, mint hogy eldőljön ki a pehelysúly egyeduralkodója. Aldo az első két medben szépen dolgozott és vitte is azokat, azonban a harmadikban Holloway elkapta őt és végül TKO-val húzta be a győzelmet. Holloway ezzel a győzelemmel a pehelysúly legjobbja, még Aldo visszatérése továbbra is várat magára. A nemrég visszaomlását bejelentő Vitor Belfort négy márkáltal csapott össze egy középsúlyú szuperfighton. A nehezen pontozható mérkőzésen mind a két félnek voltak szép találatai, így a közönség tűkönülve várta a hivatalos döntést. A pontozók végül Belfortot látták jobbnak, a döntés azonban lehet, hogy befolyásolta a hazai pálya. Ezen a héten 13 évet utazunk vissza az időben, egy klasszikus Pride FC mérkőzést hoztunk el nektek. Az ukrán kickboxer Igor Movchanchin a japán birkózó Kazuo Takashival fog összecsapni. A Pride FC korábban az MMA világ egyik meghatározó szervezete volt, ez még az UFC elő volt. A képen Movchanchint láthatjuk, igazi kickbox legenda, és MMA veterán, mi sem mutatja ezt jobban, mint az 55 győzelem és a 10 vereség, amivel 2005-ben befejezte a karrierjét. Itt pedig Kazuo Takashi, ő nem volt egy annyira ismert arc, a japánokra azt kérdezik, hogy mindig szívós bunyósok voltak, legtöbbször azonban inkább birkózók, pankrátorok voltak. Japánban a mai napig nagyon megy a pankráció, Pride FC-ről mit kell tudni, könyökölni nem lehet. Azonban a földön fekvőt fejbe lehet rugni, mind focirugással, mind térrugásokkal, és az első menet itt kapaszkodjatok meg 10 perc volt. És hogyha ez végment, akkor ezután volt még két 5 perces menet. Kazuyuki Fujita a sarokban, természetesen a japán félnél, ő is egy legendás nehéz súlyú volt a Pride FC-nél. Ugye ringben zajlottak a mérkőzések, Pride 29. Jó, felek eddig keresik a távot, elesik Takashi a saját lábában, igazából a rugásából, és keresik a felek a távot. Ugye fordított alapállású Takashi, hogy azzal próbálja egy nagy balcsapotra ráépteni Movchanchint, de inkább birkózni akar Takashi, ebben biztos vagyok. Ugyanis tényleg egy retteget kickboxer volt Movchanchin világ életében, és az MMA-ban itt nagyon belállós bunyót végzett mindig. Keresik egyelőre a távot a felek. És Takashi ugye el akarja rugni a belső combát Movchanchinnak, nem véletlenül. Ugyanis le akarja vinni a földre, és ott vagy ground and pound-dal, vagy egy submission-nál kopogásra kényszeríteni. És Movchanchin megvillant egy fejrugással, Takashi pedig mondja, hogy gyere! Meg is kínálta, hogy válaszol egy balcsapottal. Nem félnek egymástól a srácok, be is talált Movchanchintól egy balcsapot, és keresi, Movchanchin nagyon robbanásra kész, korábban nehéz súlyba vitézkedett, aztán 93 kilóra fogyasztott. Ugraszt, vajon mi történik? És úristen, betalált ez a jobb horog, meg még két jobb felütés, és vége is a mérkőzésnek. Na, ilyen bombasztikus mérkőzések voltak a Pride FC-ben, és ezen belül is Igor Movchanchin ilyen bombasztikus KO-kat hozott világ életében. Az ukrán kickboxer, mint említettem, 55 győzelemmel és 10 vereséggel fejezte be 2005-ben a pályafutását. Ez utolsó meccseinek egyike. Mit is mondhatnék? Köszönöm szépen ezen a héten is, hogy velünk voltatok, megnéztetek minket. Jövő héten újra találkozunk. Attila voltam a Fight Shopból. Sziasztok, kellemes hetet!
ketrecharcos.hu harcművészet küzdősport MMA.